past is more than what we leave behind. We celebrate our triumphs and bury our regrets. Every age has its secrets. In each layer of history, we can rediscover hope. A way to chart our future. Countless stories are carved into the Earth's strata. The lessons of one age augur the next. We must learn from our past. The future is waiting. Üdvözlet mindenkinek, ez az Andrew City Life különkiadása, ahol most a Civilization 7-et fogom nektek bemutatni a megjelenés napján. Nagyon nehéz megszólalni egy ilyen intro után, különösen, hogy a Civilization kétségtelenül egy brand, egy fogalom. Méghozzá nem is ma született meg ez a fogalom. Aki nektek most ezt a gameplayt készíti, az abban a szerencsés helyzetben van, hogy már élt, amikor a Civilization 1 napvilágot látott, ez pedig nem ma volt, hiszen a Civilization első része 1991-ben jött ki, és annak idején még ilyen 7-8 évesen én játszottam a Civilization 1-jel, a kor követelményeit már akkor is meghaladta, ha nem is a grafika, hanem a játékélmény szempontjából, és utána ez a sikerszéria, azt gondolom, hogy egészen napjainkig folytatódott, így nem volt az kérdés, hogy a Civilization 7-tel játszani fogok, illetve az sem volt kérdés, hogy ebből tartalom lesz. Méghozzá több részes tartalmat tervezek. Most a megjelenés napján elkezdünk egy gameplay sorozatot, és utána a pénteki stratégiákban hetente láthattok majd Civilization 7 tartalmakat. Nem is húznám akkor tovább az időt, kezdjük, ez az Andrew City Life külön kiadása, nézzük, mit nyújt számunkra a körökre osztott stratégiák koronázatlan királya, a Civilization 7.
kezdjünk is akkor egy új játékot. Én eddig egyetlen egy próbakört játszottam az egyiptomiakkal. Ez a próbakör 1 óráig tartott, ennyi időm volt rá munka előtt, és ez idő alatt jutottam el az első korszaknak a negyedéig. Kijelezte a játék, hogy már az első korszak 25%-át teljesítettem, szóval ennek megfelelően ez most nem lesz egy rövid gameplay videó, de hát a Civilization-nél ugye ezt szokhattuk meg, a körökre osztott nagy léptékű stratégiáknál, hogy ez mindig egy hosszabb történet. Meglátjuk, hogy meddig tudunk vele eljutni, illetve azt is, hogy milyen érzések lesznek majd a játék után. Számomra az első benyomások egyébként nagyon jók voltak, az első benyomás alatt pedig azt értem, hogyha az ember csak pörgeti a köröket, csinálja a dolgát, és nem akar fölállni a játék elől, és már ott van, hogy 7 óra, és mennie kéne dolgozni, akkor az már egy nagyon jó jel, hogy ebből valami jó játék lesz. Számomra ez volt az érzés, ugyanakkor azt meg kell említeni, hogy azért vannak ebben mindenképpen buktatók, tehát vegyes értékelést kapott a Civilization, hozzátéve, hogy a Steamen a vegyes értékelés azért egy eléggé tág kategória, mert ide tartoznak az éppen csak 40% fölötti játékok, és a 60%-os játékok is. Tehát ezt, hogy egy középiskolában lennénk, akkor simán a 2-es és a 3-as osztályzat is itt lenne, nyilván attól függően, hogy a 2-es határát 40 vagy 50%-nál húzom-e meg, de az a lényeg, hogy nem fogadta egyelőre osztatlan elismerés a rajongók körébe. Nekem az első benyomásaim minden esetre jók voltak, és akkor most már ezzel a minimális tudással felvértezve azt mondom, hogy nézzünk akkor egy második benyomást. Az első dolog, amiben rögtön különbözik az összes eddigi Civilization-től, hogy először vezetőt kell választani, és utána kell civilizációt kijelölnünk. Alapvetően én azt mondom, hogy nekem most ez az Ibn Battuta, ez szimpatikus. Ibn Battuta terjeszkedő wildcardot fog kapni, a wildcard a szabadon felhasználható kártya, tehát az akár lehet katonai, diplomáciai vagy gazdasági kártya is, és minden első polgár után az összes korban 2 ilyen hozzájárulási pontot kap ezekhez a wildcardokhoz. Minden egysége egyel messzebbre fog látni, ez nagyon jó lesz nekünk majd a terjeszkedésnél, illetve nyer egy ilyen endeavort, amit törekvésnek lehetne magyarul fordítani, de ne erőltessük a magyar fordítást. Az a lényeg, hogy ez egy kereskedelmi térkép, ami majd abban fog segíteni, hogy messzebbre tudjunk látni, illetve látni tudjuk azt, hogy más vezetők mit fedeznek fel. Egyelőre, mivel még ilyen alapszinten vagyok, ezt a 2 mementót lehet választani, majd ahogyan egyre többet játszik az ember, úgy lehet egyre többfajta mementót választani. Ez a mementó lényegében egy ilyen speciális tulajdonság. Szerintem legyünk katonailag erősek, ugye ezt már mondtam korábban, a Civilization 6 tip videómban is. Én gyanítom, hogy a katonai erő az itt is elég sokat fog számítani, és a következő korban, vagyis a felfedezések korában pedig az Abbaszid dinasztiát lehet kioldani. És amennyiben következő szintre sikerül lépnünk, akkor megkapjuk az utazók szandáját is. Válasszunk akkor korszakot, illetve válasszunk civilizációt is. Itt a Civilization 7-nek az első vitatható pontja, hogy a korábbi hagyományos őskor, ókor, középkor, stb. Felosztás helyett 3 darab korra szűkítették le
a játékot méghozzá az antikvitás korára, ez megfelelhet az őskor és ókor összevonásának, a felfedezés korára, amely megfelelhet a középkor és az újkor összevonásának, és a modern korra, amely nagy valószínűséggel a 20. századtól fog kezdődni, bár ugye azt mondja, hogy vegyünk részt az ipari forradalomban, több ipari forradalom volt, a második ipari forradalom minden esetre az 1880-as években, kötőjel a századfordulónál kezdődött, tehát valószínűleg, hogy arra gondolnak úgy nagyjából. Viszont ezek a korszakok most sokkal jobban elkülönülnek egymástól, mint eddig. Én gyanítom egyébként, hogy idővel majd több kor lesz, csak azok már majd fizetős DLC-vel fognak megjelenni, viszont hogyha így lesz, akkor csak azt tudják majd megcsinálni, hogy elé meg mögé raknak be korszakokat. Nem hiszem, hogy közben lenne ilyenfajta felosztás, de meglátjuk, tehát ingyenes tartalomként nyilván meg lehet csinálni azt is, hogy mondjuk a felfedezések korát felosztják középkorra és újkorra. Minden esetre ez egy újszerű megközelítés, és állítólag, amikor új korszakot kezdünk, akkor kvázi a nulláról kell indulni sok szempontból, úgyhogy ez is egy izgalmas dolog lesz majd, hogy hogyan tudjuk ezt kezelni. A következő pedig, hogy ki lehet választani a civilizációt, akivel leszünk. Tehát most a korábbiakkal ellentétben először vezetőt választunk, és utána civilizációt, eddig mindig fordítva volt. Egyébként az is a logikusabb, de lehet, hogy ez így is fog működni. Lehet választani az Akszumot, Egyiptomot, a görögöket, Han, vagyis a kínai dinasztia, Khmer, Maurya, maják, Mississippiek, perzsák, illetve a rómaiak. És itt jelzi, hogy Ibn Battuta, a mi vezetőnk, ugyanabban a régióban utazott, mint ahol Akszum található, illetve keresztül utazott Perzsián is. Én most valahogy úgy vagyok, hogy én szeretném azt, hogyha lenne bőven erőm, hogy ebből ne legyen probléma. Ez ugye a későbbiekben az abbaszid, a mongol, illetve a mukálok felé fog majd vezetni. Az egyiptomiaknak nagyon sokfajta jó épületük van. Úgy érzem, hogy maradjunk a perzsáknál. És akkor ez egy történelem hű választás lesz. Jó lesz nekünk egyelőre a kormányzó szint, most még csak ismerkedek a játékkal. Nyilván lehetne ez brutálisan nehéz is, de nem kell most túltolni a biciklit. Itt pedig vannak különböző sebességbeállítások, viszont azt nem mondja, hogy mit jelent az, hogyha mondjuk epic vagy maratoni sebességgel játszok, ezt majd valószínűleg a Civilization Fandom oldaláról, amit a korábbiakban ajánlottam nektek, majd ki fog derülni. Maradjunk ennél a Continents Plusnál, és egyelőre nincs is nagy térkép, ez érdekes, de lehet, hogy majd a későbbiekben be fogják tenni. Jó, legyen egy standard térkép. A különböző korszakok is legyenek szabványos, hosszúságúak, legyenek benne krízisek, és itt vannak a katasztrófák is, amelyek a Civilization 6-ban csak a Rise and Fall kiegészítővel jöttek be, itt már eleve megkapjuk ezeket a katasztrófákat, ezeknek az intenzitását lehet irányítani. Szerintem bevállalok egy ilyen moderate katasztrófát most. Legyen azért egy picit nehezebb, hogyha nem is a szomszédok fognak megenni engem, de a katasztrófákra tényleg kíváncsi vagyok, hogy milyenek lehetnek,
így akkor azért egy picikét nehezebb lesz a történet, és összesen 8-an leszünk ezen a pályán. Mindent beállítottunk, kezdhetjük a játékot. Every corner of the world to pledge their strength and march under the same banner. The might and glory of Persia embodied. Speciális egységként megkapjuk a halhatatlanokat, illetve egy elit hadvezért, valamint ezt a Pairi da Ezát, amely kultúrát és aranyat fog nekünk majd biztosítani pluszban. Kezdjünk is akkor bele a játékba, és alapítsunk egy új várost. A másik dolog, amivel gyakran támadják a Civilization 7-et, egyébként megjegyzem jogosan, hogy igencsak hasonlít bizonyos elemeiben a Humankind nevezetű nem túlságosan sikeres projektre, majd látni is fogunk itt Humankindos elemeket szép számmal, mikor például találkozunk majd más népekkel, illetve eleve ez a korszakváltás, valamint az, hogy majd a perzsa nép helyett tudunk egy újabb népet választani a középkorban, vagyis középkort mondok, nem középkorról van szó, hanem a felfedezések korában, tehát amikor majd tudunk a felfedezések korában egy újabb népet választani, ez is a Humankindra emlékeztet. Ne sokat totojázzunk az új város alapításával, az első városunk Parsa. A játékkészítők azt mondták, hogy az 1/3 elvét fogják betartani, tehát ez azt jelenti, hogy 1/3 változatlanul meghagyják a játéknak, 1/3 javítják a játéknak, és 1/3 lesz az, ami teljesen új funkciókat fog jelenteni. Nekem egyébként ez az egész Civilization-ös, gameplayes pályafutásom úgy alakult, hogy játszottunk a Civilization 1-jel, akkor az még egy közösségi élmény volt, majd utána a Civilization 2-3 az szinte teljesen kimaradt, és a Civilization 4-nél kezdtem el újra fölfedezni ezt a játékot, utána a Civ 5-tel már meglehetősen sokat játszottam, a Civ 6-nál pedig már a megjelenéskor azonnal megvettem. Egyébként, hogyha a játéknak az árára gondolunk, akkor 60 euró volt az alapjáték 8 évvel ezelőtt, 2016-ban, és most pedig 10 euróval drágább 70 euró 2025 elején. Ez 8,5 év, ami eltelt a két játék között, közben volt egy nagyobb mértékű drágulás, szóval erre azt tudom mondani, hogy ha valaki az alapjátékot veszi meg, akkor nem is olyan bődületesen nagyot drágult az elmúlt 8 év alatt. Na de nézzük, hogy milyen technológiákat tudunk választani. Ránéznék egy kicsit a technológiai fára. Alapvetően azokat a technológiákat látjuk, amik megszokottak a Civilization 6-ban is, de itt az lesz a pláne, hogy több szinten lehet majd ezeket a technológiákat kifejleszteni, és nyilvánvalóan ennél sokkal több technológia lesz majd, hiszen itt vannak már a második koros technológiák, illetve utána majd a harmadik koros technológiák, viszont úgy látom, hogy a játék nem lövi le előre a poént, hogy milyen technológiák lesznek mondjuk a modern korban, hanem hagyja, hogy mi ezt fokozatosan fölfedezzük. A vitorlázásnak nagyon nem lenne értelme, az állattenyésztés majd jól jöhet, de kezdjünk akkor a fazekassággal. Közben pedig lehet egy magtárat is építeni. A Civ 7-nek az újdonsága, hogy a különböző munkások, építők teljesen eltűntek a játékból, ami azt fogja jelenteni, hogy itt a város fejlesztésével lehet majd újabb területeket kioldani, illetve mi magunk azonnal le tudjuk tenni ezeket az épületeket. Ami szerintem eléggé jó dolog, mert egy kicsit idegesítő volt
már a játék vége felé, amikor ennyi munkással kellett szórakozni. Itt pedig látható, hogy mit tudunk fejleszteni, tehát ezek azok a fejlesztések, amiket régebben az építők csináltak, most amint szintet lép egy város, abban a pillanatban lehet egy-egy újabb fejlesztést hozzáadni, itt hozzá tudjuk adni például a farmot, vagy hozzá tudjuk adni a favágó műhelyt. Szerintem kezdjünk a farmmal, mert az kell a növekedéshez, és utána akkor majd a favágó műhely már pluszban kultúrát is fog jelenteni. Itt van nekünk vas, ez azt jelenti, hogy erre kéne elkezdeni terjeszkedni. Itt pedig ló, akkor ez szinte biztos, hogy ide kell alapítani egy várost, mert ez mind a kettő stratégiai nyersanyag, sőt, ezt nem tudom, hogy egy beltenger, vagy akár óceán, ez óceán lesz, mert itt van, hogy nyílt óceán, akkor ide akarok alapítani egy új várost. Itt van Szúzából egy barátságos felfedező. Közben már tudjuk növelni a városunkat, most már jöhet a favágó műhely, és fejleszünk erős hadsereget. Kifejlesztettük a fazekasságot, amivel a téglavetőt tudjuk majd megépíteni, jöhet az állattenyésztés, fölfedeztük a Redwood Forestet, vagyis a vörös fákból álló erdőt, itt Szúza környékén. Ezekkel lehet, hogy majd valahogy meg kéne egyezni. Ők barátságosak, akkor nem fogom őket bántani. Természetesen lehet polgári technológiát, vagyis civiket is választani. Vannak olyanok, amelyek kifejezetten a perzsákra jellemzőek, például ez a Spada, de itt van a diszciplína is, illetve a miszticizmus is. A miszticizmus fogja jelenteni az utat a valláshoz, és az, hogyha vallást alapítunk, az nekünk csak jó lesz. Közben pedig már választhatunk államformát is. Egyébként meglehetősen korán, a Civilization 6-ban az államforma választás nagyjából egy olyan 30-40 kör után jött el. Hát a klasszikus köztársaság az jó lenne, de miután nem építek világcsodát, ezért olyan nagyon nagy haszna nincsen, akkor legyen az, hogy egy önkényuralom. 20%-ot fogok kapni a tudományra 10 körön keresztül, és 30%-os bónuszt fogok kapni a gyalogos egységeknek a kiképzésére 10 körön keresztül. Be tudok iktatni egy rendeletet is, ugye a policy az utasítást jelentene, illetve hát használják a magyar nyelvben, és most már ezt, hogy policy, így jól átment, különösen a multicégeknél, mivel úgyis rámentünk erre, hogy tudomány szinten gyorsan fejlődjünk, ezért akkor legyen egy ilyen, és itt található a vezetőnek a fejlődése is. A vezető egy ilyen egész fejlődési fán tud keresztül menni. Ez annó a Civilization 5-re volt jellemző, a Civ 6-ban ez abszolút nem jelent meg, és elég sokfajta fejlődés van, ami lehetséges. Tehát lehetünk kulturális vezetők, diplomaták, gazdasági vezetők, terjeszkedők, militaristák, illetve tudományos vezetők. Én azt gondolom, hogy válasszuk most csak a terjeszkedő vezetőt, hogy gyorsabban tudjunk majd telepeseket létrehozni,
Ezek a wildcard pointok jelentik azokat a fejlesztéseket, amelyeket ki tudunk oldani, így tudjuk fejleszteni a vezetőt. Nyilván el lehet indulni több irányba is, de minél lejjebb tudunk menni ezen a fán, annál jobb képességeket tudunk felvetni Ibn Abutának. Itt azt gondolom, hogy talán az is jó lenne, hogyha 10%-kal növekedne minden egyes város. És úgy látom, hogy ez csak egyszer lehet kijelölni, hogy mit szeretnék, utána már nem lehet visszavonni. Akkor, mint a sakkban, a fogott figura lép fog érvényesülni. Tudjuk megint növelni a városunkat. Ez jó lesz nekünk, egy kis jáde, nem mellesleg ennivalót, kulturális pontot, boldogságot és luxuscikket is fog jelenteni. A luxuscikkeket az előző civekben el lehetett cserélni, szerintem ez itt sem lesz másként. Viszont most már nagyon jó lenne, hogyha Settlers-t is tudnánk építeni, illetve szerintem most, hogyha már ezzel megvagyunk, akkor egy felderítő is kelleni fog. Itt meg arany van, ide is jó lenne beterjeszkedni. Minden egyes épület 20%-kal több aranyat termel. Nézzük a következőt. Mivel úgyis itt fogok várost alapítani, legalábbis itt tervezem, ezért jöhet akkor a vitorlázás is. Na itt az első katasztrófa, egy jó kis hóvihar. Eléggé meg is somta itt a várost. Ezeket majd akkor ki kell javítani. Lehet, hogy meg fogom bánni, hogy beállítottam moderate-re a katasztrófát, de most már mindegy tulajdonképpen. Jó, kezdjük akkor a farmmal. Javítsuk föl. És akkor utána jöhet a többi. Ez vicces, hogy amúgy ez egy sivatagi környezet, akkor mi a bánatnak van itt hóvihar? Mindegy, ezt viszonylag gyorsan föl lehet javítani, itt meg már majd márvány is lesz. Egyetlen egy kör, hogy ezt megalkossuk. És így akkor helyreáll a világrendjen. Na itt viszont már van egy ellenséges falu, ez a Retenú. Az a tapasztalatom egyébként, hogy a falvak sokszor még ellenségesebbek, mint az idegen népek. Itt választhatunk, hogy mit szeretnénk, hát mindenképpen azt szeretném, hogy akkor lovaink legyenek, és egy új civilizációval találkoztunk, na ez tiszta Humankind, méghozzá a Khmer dinasztiával, vagy Khmer birodalommal. Itt vannak különböző influence pontok, amiket el lehet költeni a diplomáciai tevékenységekre. Nyilván, hogyha nincsen elegendő influence pontunk, akkor nem tudjuk őket barátságosan üdvözölni, de most van elegendő, úgyhogy ez menni fog. Sőt, egyébként még tudunk térképet is cserélni. Próbáljuk meg, hát ha ez sikerül, innentől kezdve azt is látni fogjuk akkor, amit a Khmer lát. És már is tudjuk növelni még egyel a városunkat, itt már ezüst is lesz. Most már csak az lenne jó, hogyha az első Settlers-t is le tudnánk pakolni, itt meg majd festék lesz. Hát van itt bőven nyersanyag. A miszticizmus sikerült kifejlesztenünk, amellyel elérhetővé válik az oltár, illetve minden egyes település 2-vel több aranyat fog számunkra termelni. A múló hasonlatosság, döntés,
Igazából jöhet 25-tel több kultúra, az sosem árt, bár az igazság az, hogy olyan nagyon nem mentem rá a kultúra fejlesztésére eddig, és ez az, amiben újdonságot hoz a Civilization 7, hogy bizonyos technológiákat többször is ki lehet fejleszteni, itt például már a második szintű miszticizmust láthatjuk. Szerintem tegyük is ezt meg, viszont az érdekelne, hogy mikor tudok majd Settlers-t, mert az viszont nagyon kéne. Tudok választani egy Pantheont, de nem ám akármit, mert amit már más civilizációk választottak, az már tabu. Ez a 3 az már tabu. Sok minden. Jó lenne, hogyha ezt választom, akkor tuti, hogy nagyon sok oltárt kell építeni, viszont azt mondtam, hogy harcias is vagyok, illetve terjeszkedő is vagyok. Úgy tűnik, hogy egyébként mindegyik majdnem az oltárral kapcsolatos. Jó, akkor legyen most első körben ez a háború istene. Ez azt jelenti, hogy akkor egy oltárt azt meg kéne építeni, illetve előbb egy telepest végre. Hogy ide be tudjunk terjeszkedni. Azt nézem egyébként, ugye továbbra is van arra lehetőség, hogy az ember egységeket vásároljon, és akkor ezek azonnal ott vannak. Ez gyakorlatilag a Civilization 1 óta változatlan, hogy pénzért azonnal lehet egységeket választani. Na ez is humankindos, abszolút. Ki kell választani egy elérendő célt. Egyébként szerintem ez nem tesz rosszat a játéknak. Az, hogy találkozunk az összes civilizációval, az kb. Esélytelen egy meghatározott időn belül, mert hát 8-an vagyunk a térképen, és igen, nagy térképről van szó, úgyhogy szerintem maradjunk annál, hogy egy új telepest képzünk ki, vagy egy új telepest építünk, ahogy tetszik. Szóval szerintem ez abszolút nem tesz rosszat a játéknak, mert így pestiesen szólva van mire nézni, vagyis ez egy kicsit jobban irányítja, hogy merre felé fejlesztjük a birodalmunkat. Árasztásos földművelés, építészet, illetve az írás. Az építészetet javasolják a kultúra szempontjából, az írás pedig a tudományok szempontjából, akkor tanuljunk meg végre írni is, és itt pedig akkor elkezdek öles léptekkel erre terjeszkedni. Ez a warrior visszamehet, és inkább a parittyást fogom ide kiküldeni. Veletek nem tudnék valamit egyezkedni? Szerintem majd csak akkor, hogyha az írást azt fölfedeztem. Itt van ez a Tolian, Xikokotlan, stb. Felderítő, ezek ellenségesek. Jó, akkor ezt lecsapom. Csak aztán majd jönni fognak a többiek. Vagy fejlesztjük a helyi szokásokat, helyi hagyományokat, 25 kultúrával több, vagy beruházunk új technológiákba, 25 tudással több, vagy koncentrálunk a gazdasági növekedésre. Koncentráljunk a gazdasági növekedésre egyelőre, és sikerült az első telepest létrehozni. Itt is vannak. Most akkor jöhet egy oltár. Itt jó lesz ez. Szerintem ugyanúgy meg fogjuk kapni ezeket a bónuszokat is, bár majd mindjárt kiderül. És akkor ő itt javasolja az város alapítást. Itt ezek barátságosak, szerencsére. Én viszont lehet, hogy szeretnék inkább itt a tengernél alapítani egy várost, mert akkor rögtön tudunk hajókat is építeni. Itt van egy migráns. A migránsok tudnak külön kerületeket építeni. Migráns. Szerintem mondjuk
ide, hogyha jöttök, akkor nekünk az teljesen jó lesz. És ti is kezdjetek el errefele jönni, bár itt javasolja a városalapítást, mondjuk egyébként, hogyha itt alapítjuk, még lehet, hogy akkor is jók vagyunk, de most valami miatt úgy gondolom, hogy itt a torkolatnál kéne várost alapítani. Mundo perdido, egyel több elégedettség, boldogság, illetve tudományok, hogyha trópusi terepen hozzuk létre a települést. Itt minden van, csak trópusi terep nincsen. Az előbb kaptunk a nyakunkba egy hóvihart, viszont 2-vel többet fog termelni minden település. Nézzünk akkor egy ilyen spáda tudást, mert ezzel egyen le lehet csökkenteni a fenntartási költségét az egységeknek. A CIF 6-ban ez itt azonnal kijelezte, hogy milyen fenntartási költségek vannak. Most itt azt látom, hogy 6 bevételünk van összesen, és nincsen kiadásunk. Ez érdekes, pedig a CIF 6-ban volt, de hát ugye egyik játék nem ugyanolyan, mint a másik, akkor lehet, hogy majd a fejlettebb egységeknek lesz kiadás, akkor viszont lehet, hogy nem a spáda kéne nekünk. Viszont a kára miatt mégiscsak jó, mert 50%-kal gyorsabban tudjuk kiképezni a különböző gyalogos egységeket. Igen, ő ide javasolja egyértelműen. Hát akkor próbáljuk meg ide. Maximum majd lesz még lehetőség tengeri kijáratot nyitni. Még az is lehet, hogy itt a folyón föl fogunk tudni evezni. Nézzünk már el erre, illetve az is jó lenne, hogyha most már valami gyorsabb lábút tudnánk létrehozni. Az oltár után akkor jöhet egy ilyen scout. Baktriát megalapítjuk, és rögtön ki is tudunk terjeszkedni, hát ez egyértelmű, hogy a vas az, amit be kell gyűjteni. Ó, ellenségesek lettek, na megálljatok. Ennek nem örülök. Akkor Szuszát muszáj lesz elpusztítani. Menjél vissza Párszába, és akkor le foglak titeket nyomni, mint a bélyeget. Hát az ez nem így működik. Hú, és mennyien vannak, te jó Isten! Azt mondja, hogy közben pedig a khmeriek is szeretnének valamit. Jó, támogassunk egy kutatási egyességet, ez akkor mind a kettőnk számára 6-tal több kutatási pontot jelent, de ez influence-be kerül. Most jó megszívtuk. Na várjunk csak akkor. Egyrésztről ide egy slingert. Másrésztről pedig akkor lehet még építkezni. Na, akkor most muszáj lesz még építkezni, jó? Akkor jöjjön mind a kettő. Mert ezzel nem leszünk így jóban. Ti pedig itt tulajdonképpen, mivel innét nem számítunk, komolyabb fenyegetésre hátba is támadhatjátok őket. Igen, hát ők nem nézték ezt jó szemmel, hogy ide a közelbe én beterjeszkedtem. De tehettek egy szívességet, ezt meg ráadásul ki is fogják nyírni, szinte biztos. De azért engem se kell félteni. Húljatok, mint a legyek. Ezt meg itt betámadjuk hátulról. És akkor egyelőre még az lenne a lényeg, hogy nyomassuk a katonasságot. Rögtön sikerült.
háborúba keveredni. Azt mondja, hogy vagy kapok egy kódexet, vagy 75-tel több influencet. Most jó lesz nekünk ez a kódex. Egyelőre még olyan nagyon sok mindent nem tudok csinálni. Sikerült felfedezni az írást, amellyel elérhető a könyvtár, elérhető ez a nagy stélé, és ez már világcsodának minősül, illetve lehet a kutatásra beállítani egy várost is. Hát ez már ismerős lehet az előző Civilization-ökből. Most viszont már nyomassuk szerintem a kutatásokat, és mind a ketten, hogyha kapunk 3 darab harci erőt, az csak hasznos lesz. Jó. Ezt itt multidőbe tesszük, meg ezt is. Szerencsére azért ezekkel szemben viszonylag hatékonyak vagyunk. Az írás következő fokozatával pedig akár már el is lehetne lopni bizonyos technológiákat. Egyébként ez engem egy kicsikét zavar, hogy van írás 1, írás 2, ez jobb lett volna valahogyan máshogyan nevezni, mert ez így kicsit olyan személytelen, hogy számokat kapnak, lehet, hogy aztán majd ezen is faragnak valamit. Most viszont szerintem menjünk rá akkor arra, hogy az építészet. Lehet választani a despotizmusnak egy új policiát, mert most akkor ünnepelünk, hiszen felfedeztük az írást, vagy a tudományok mellett, vagy pedig a katonaság mellett döntünk, most döntsünk óvatosan a tudományok mellett, és egy új policit is tudunk választani. Szerintem az, hogy legyen több pénzünk, az nem fog nekünk ártani, semmiképpen sem. Különösen, hogy az egységeket is jó lenne megvenni, illetve különösen, hogy jó lenne ide is majd terjeszkedni, bár ugye itt eléggé hideg az idő, úgyhogy lehet, hogy oda nem fogja javasolni, hogy várost építsünk. Jó, akkor ezt eléggé messziről is le lehet lőni. Még amire nem jöttem rá eddig, hogy lehet az egységeket gyógyítani, de meg fogjuk tudni ezt oldani. Közben a Khmerrel barátságos lett a viszonyunk, és még ki is tudjuk terjeszteni a mi kis városunkat. Jöhetnek a birkák. Hát akkor apukám, tehát így akár le is rombolhatnálak titeket, vagy lehet azt is, hogy ha összegyűlik 170 influence, akkor függetlenek legyetek. Most viszont azért csak megindulok ellenük. Sikerült kicserélni a térképeket, így akkor látjuk, amiket ők látnak. Neki is van már 2 települése. Egy 7. szintű, meg egy 3. szintű. Az enyém 8. szintű és 3. szintű, de hát ez nem olyan sok mindent jelent. Most akkor meg tudok indulni ellenetek, lehet, hogy meg is teszem. Mert egyébként meg megérdemlitek, hogy megtámadtatok. Kifejlesztettük a spádát, és itt akár változtathatnánk is policit. Most szerintem a békeidők jönnek inkább úgy, hogy nem kell. Ezek lesznek a satrapák. A satrapák azok a perzsáknak voltak a hadvezérei, a satrapiák pedig, ahogyan történelmi tanulmányaimból emlékszem, a perzsa közigazgatási egységek. Nagyon fejlettek voltak a közigazgatás szempontjából. Itt, hogyha akarjuk, akkor ezt el is tudjuk takarítani. 100-zal több tudást kaptunk ezáltal. Ezek a kicsi falvak akkor
többek lesznek, mint városállamok, de kevesebbek, mint más népek. És ez itt most miért változott meg? Na, ez egy érdekes dolog. Viszont már ki tudjuk fejleszteni a 2-es számú építészetet, és tovább tudjuk őkelmét tréningezni. Jó, az jó lesz a függetlenek ellen. Jobban tudunk majd harcolni, ez tetszik. 80 miles in length, which was to separate the barbarians from the Romans. 3 darab települést lehet összesen alapítani, ebből most 2 alapítottunk meg. Itt a felderítőnk, téged akkor elküldünk jó messzire. Jöhet a 2-es szintű írástudás, és ezt pedig akkor itt kiintéztük szépen. Ide kéne elkezdeni terjeszkedni, mert itt arany van, és itt pedig akár már fölépíthetném az első világcsodát is, de szerintem ezt inkább Párzában fogjuk megtenni. Itt jöhet még egy Settlers, és akkor itt van arany, meg itt van teve, úgyhogy ide lehet majd akkor terjeszkedni. Bizonyos dolgok azért tényleg másképp vannak ebben a játékban, mint a megelőző Civilization-ökben, de hát mindig változtatnak rajta egy kicsit. Közben baktriát is tudjuk fejleszteni. Ide jöhet egy agyagbánya. Inkább ide menjél, mert most arra lennék kíváncsi, hogy itt mit található. Meg még esetleg erre elnézegethetünk. Szerencsére jó nagy a térkép, itt talán kevésbé fogunk ütközni. De most már találkoztunk is egy új civilizációval. Eléggé marconának és harciasnak tűnik. Ő pedig Xerxes. Xerxes is egy perzsa? De nem, ő nem perzsa, hanem valaki más. Xerxes eredetileg a perzsák királya volt, baromi kegyetlen egyébként. Próbáljunk meg még egy térképet is cserélni. Most már jöhet az árasztásos földművelés, és nem tudjuk sehova se betenni a kódexet, ami probléma, de majd megoldjuk ezt is. Ide be tudunk terjeszkedni, szerintem. Itt meg már megint az óceán. Itt is lehet majd még egy települést. Most mind a 2 helyen Settlers-t készítünk? Nem. Azt ne. Hanem akkor építsük meg az első világcsodát. Ezt a nagy stélét. És akkor a Settlers az nekem nem is kell. Utána jöhet majd a könyvtár. Ide, mert itt 4 tudást fogunk. Utána a monumentum. És akkor így sorrendben szépen a többi. Fölfejlesztjük ezt egy ilyen powerhouse-zá. És még tudjuk is növelni a területünket. Mondjuk ide a tundrákhoz ki tudunk terjeszkedni. Így már 9. szintű a város. Itt található Xerxesnek a birodalma. Nem biztos, hogy annyira örülne neki a bácsi, hogyha ide beterjeszkednénk, de ez nekem itt kell. Közben még egy civilizációval találkoztunk, most már 4-en vagyunk. Ez is valami Chinese. Nem, Himiko, pocsi, akkor ez Japán. Legyünk barátságosak, kedvesek. Egyébként itt el is lehetne lopni már valamilyen technológiát, de egyelőre még nem fogom megtenni. Ők a Mississippi civilizációt vezetik, és a későbbiekben majd lehet valakikkel szövetséget is kötni. Ti ellenségesek vagytok? Igen, akkor szépen lecsaplak.
mint a taxiórát. Nem csinálunk ebből gondot. Ők pedig nagyon ellenségesek, akkor nem arra fogok menni tovább, azt tuti. Xerxes nyitott határokat kínál számunkra. Lehetne egyébként el is utasítani, de ugye úgy van, hogy amikor számunkra ajánl valaki valamit, az nekünk nem kerül influence pontba, az elutasítás is csak 10 pontba kerülne, de akkor hirig lenne előbb-utóbb kettőnk között, úgyhogy gyertek csak be. Lassan kereskedni is el kéne kezdeni, jó, ezt még itt lecsapjuk. Kifejlesztettük a diszciplínát, gyorsabban fognak mozogni a felderítők, meg lehet építeni ezt a Dursharrukkint, ami úgy fog működni, mint egy megerősített kerület, vagyis egy erőd, illetve a Hazarapatis perzsa elit hadvezér is elérhetővé vált. És még egy új hadvezért is nyerünk. A hadvezérek elég érdekes módon fognak működni, össze tudják gyűjteni a különböző egységeket. Ezekkel a különböző egységekkel lehet majd különböző koncentrált akciókat csinálni, mint például védekezni, felperzselt föld taktika, koncentrált tűz, illetve összehangolt támadás. Alapvetően a hadvezér az nem tud támadni, viszont egyfajta támogató egységként jelenik meg a harcok során, és eléggé jól felhasználható. Viszont ő maga megtámadható. Jöhet némi só, az élet sava borsa. Itt most mindegyiket nagyon sok idő lenne kifejleszteni, de úgyis azt látom, hogy leginkább a kicsikkel fogunk majd birkózgatni, úgyhogy szerintem a 2. számú diszciplínát fogom kifejleszteni. Miután megvan a só, amely egy erőforrásnak, tulajdonképpen luxuscikknek minősül, ezért ezt valakiknek oda lehet adni, adjuk oda Párszának. Jöhet akkor egy Settlers, igazából ide kéne beterjeszkedni, nem fognak örülni nekik, Xerxészék, az egészen biztos, hogy ennek nem fognak örülni, de most ez nem fog érdekelni. És itt ezek nagyon-nagyon sokan vannak, ezek a tollan, Xikokottillan, ők nagyon sokan vannak. Ez egyébként úgy jellemző első körben a CIF 7-re, hogy rengeteg egysége van ezeknek a kis független hatalmaknak, és ezek nem is átallanak engem megtámadni adott esetben. Itt be lehet gyűjteni a különböző egységeket a hadvezér alá, és akkor tudunk majd koordináltan támadni. Ezek el is kezdtek támadni. Hát ennek nem örülök. Menjél vissza, és akkor majd a hadvezérrel tudunk koncentráltan támadni. Xerxes közben a vazallusává tette Retenút, ami által bónuszokat fog majd kapni. Ügyes vagy, Xerxes. Itt elő lehet léptetni az egységeket, majd amikor a szükséges pontok rendelkezésre állnak. Egyelőre itt még nem tartunk. A lényeg viszont, hogy ez a tollan Xikotlotlan, az megindult ellenünk. Nem tudom, hogy mennyire fogja ezt Xerxes durva beavatkozásnak venni. Itt meg ezt a szerencsétlen még valami villámcsapás is éri, viszont ez azért jó, mert ez nekik is kijut. Nagyon helyes. Be kéne gyűjteni. Lehet, hogy ez fogja megakadályozni az egész nagyszabású támadásukat. És itt most csak akkor tudjuk elkerülni, hogy
megromoljon a kapcsolat Xerxesszel, hogyha lefizetünk 120 influencet. Lefizettük. Így viszont már nem jut energia arra, hogy kölcsönösen profitáljunk abból, amit Trunk Trek ajánl. Úgyhogy most ez maradt, viszont lehet, hogy kéne ezzel a nővel valami szövetséget kötni. De még nem elég jók a kapcsolatok. Jó, legyen az, hogy először egy nyitott határok, és utána pedig lehet ez a farmerek piaca, ami által akkor megosztom vele a mezőgazdasági termékeimet. Csak merem remélni, hogy mindez pénzért fog történni. Én is profitálok a dologból valamit. Itt ezt lehet koordináltan megtámadni. Menjél visszafele. Te pedig menjél ide, és akkor alapítunk mindjárt itt egy új várost. Do nothing which is of no use. Egy új Civic. Ha békét akarsz, készülj a háborúra, egyelőre jöhet a taktika, illetve az új város, Kúszá. És Kúszában egyébként lehetne már majd hajókat is építeni. A legfőbb vezérek, döntés, mindenképpen szerintem toljuk ezeket az épületeket Párszában, mert most rengeteg fejlesztés van. Itt pedig akkor tudunk halacskákat szerezni, illetve tudunk aranyat. Hát akkor legyen az első az arany. Ez egyértelmű. Azért csak támadnak. Gyertek vissza ti is, hogy majd tudjuk összehangoltan támadni őket, mert úgy tűnik, hogy ezek jönnek attól függetlenül, de legalább már ez legyengült. Most egy ilyen koordinált támadás. Ezzel már rögtön sárgába jutottak, és találkoztunk Octavianus Augustus Cézárral, aki nyilván a rómaiakat fogja vezetni. Itt is van egy lehetséges diplomáciai akció. 20-szal javulnak a kapcsolatok, hogyha fölfedjük a fővárosunkat. Inkább arra mennék rá, hogy a kmeriekkel legyek jóban, még Xerxesszel sem ártana. 51 a kapcsolat. Itt mi nem jelzi ki? Itt viszont kijelzi azt, hogy kinek hány városa van. Xerxesnek például csak egyetlen egy. Úgy tűnik, hogy a rómaiak, illetve a kmeri civilizáció, akik erősebbek. Most ezt nem tudjuk sajnos finanszírozni. Egészen biztos, hogy így az influence-re is majd szükség lesz. Jött még egy ilyen koordinált támadás, ezzel kisütöttük őket. Ez teljesen jó így. Egyelőre itt csak vásárolni lehet, viszont van pénzünk, akkor egy parittyás az jöhet is. Itt van Xerxesnek a serege. Nem túlságosan pozitív ez, hogy ennyien jönnek. Eléggé erősnek tűnnek. Támogassuk azért a tudományokat, és új policit is tudunk fölvenni. Itt látható, hogy majd mikor fog keletkezni egy krízis. Ez még idő lesz, de hamarosan ez is el fog jönni. Jó, vegyük föl ezt a karát, hogy gyorsabban legyenek egységeink, mert ez a Xerxes elég agresszívnek tűnik. Még egy koordinált támadás. És ezzel már majdnem kiütöttük őket is. Mi a helyzet veled? Próbáljunk meg egy open borders, és nem fogadja el. Akkor ez azt jelenti, hogy ő nem akar itten barátkozni, de nagyon nem. Ez nem jó. Hú, és mennyien vannak. Ezek tuti, hogy itt engem akarnak, ráadásul már fejlettebb egységeik is vannak. Míg én itt szenvedek a többivel, ezek meg lehet, hogy megtámadnak. Akkor visszamegyek ide a hadvezérrel, és meglátjuk, hogy mit tudunk ebből kihozni.
Igen, ahogy sejtettük. Perzsa marui háború, és viszont lehet magamat támogatni. Jó, első körben. Ez így is elég kemény lesz. Hát akkor most viszont 1000-rel toljuk az egységeket, és ráadásul nekem csak ilyen alapvető egységeim vannak még. Ő már sokkal fejlettebb. Ez mindenképpen probléma. Mindenesetre kezdjük el őket gyengíteni. Ez a hadvezér itt kb. Semmit nem ér, igen. Oda is csaptak, bár ők is rosszul jártak vele. És igen, itt van is probléma, rendesen. Itt meg viszont pénzem van, ez szerencse. Jó, ez Slinger, ez próbáljuk kinyírni. Akkor már lehet, hogy mind a kettőt, és akkor így egyszerűbb a történet. Ide bemegyek Baktriába. Itt sok vizet nem fog zavarni, mert gyenge, mint a harmat. Hamarosan összegyűlik az előléptetéshez szükséges pénz, de ez még messze van a jótól. Próbáljuk meg magunkat megerősíteni, aztán majd meglátjuk. Itt ezek most elkezdtek elvonulni, de lehet, hogy ez csak a látszat. Baktriát fenyegetik. Jó, összecsaptunk. És még itt van probléma. Nem gondoltam volna, hogy ennyire hamar. Rám jönnek, mint kullancsa kutyára. Jó. Ezeknek annyi. Csak az a bajság, hogy ez itt nagyon hevenyészett állapotban van. És azt nem is értem, hogy itt miért nem tudok rendesen fejleszteni. Ez egy jó kérdés. Egyelőre persze úgy tűnik, hogy jóval nagyobb veszteségeket okozok én neki, mint ő nekem, de ha mondjuk ezt itt elfoglalja, az engem fog elég érzékenyen érinteni. Az egészen biztos. Hát akkor te menjél vissza ide. Próbáljunk meg erre lefele nyomulni, mert itt még van egy hadvezér. És akkor én is levinném az én hadvezéremet, de hol a hadvezérem? Egy katasztrófa, a Ksipra folyó kiárat. Itt úgy tűnik, hogy ők elkezdtek elfenni errefelé. De akkor már megölöm a hadvezérét. Az egészen biztos.
az árvízben rejlő lehetőség, plusz egy harcos, vagy plusz egy migráns. Hát ez ilyen vészterhes időkben teljesen egyértelmű, hogy mit választok. Igen, azt a hadvezért kéne megölni. Hogy az én hadvezérem hol van, azt nem tudom. Lehet, hogy már rég megölték. Na. Te nagy dicsőséges, te. Úgyis elkaplak. Előbb vagy utóbb. Ja, és közben még itt van a Koxiklan. Kimondani már nem fogom tudni. Az jut erről eszembe, amikor Tölgyesi Péter, úgy nagy politológus példaképem, politikai elemző példaképem, 2021-ben vagy 22-ben bement valamelyik közéleti politikai műsorba, és állandóan Zay Márkinak nevezte a miniszterelnök jelöltet, vagyis Márki Zay Péter, tehát körülbelül én sem fogom tudni megtanulni ezeknek a nevét. Ez valami bonyolult maja név lehet. Igen, az kéne. Na. Repüljön az a paritja, hé! Hát te maradhatsz itt, ahol vagy. Ez pedig itt messzebbre fog menni. És te is mehetsz vissza ide. Csak még tényleg az, hogy nem tudnak gyógyulni. Ez itt micsoda? Szerintem ez is egy hadvezér. Uff! Akkor ez nem hadvezér volt, szerintem csak kereskedő. Nem baj, ezt jó elsüllyesztettük. Meg is érdemelted, hogy megtámadsz. Te kis disznó. Trunk-trekkel szövetséget kötöttünk. Akkor innentől kezdve az én ellenségem a te ellenséged is? Kérdőjel. Nem bánnám. Megpróbálunk erre elnyomulni. Ez nem feltétlenül volt itt egy jó ötlet. Itt van még egy parittyás. Amúgy egyébként, de ehhez ostromfegyverek kellenének, hogy ezt itt lenyomjuk. Amúgy a Civilization 7-nek a kinézete nekem a Civilization 5-re hasonlít. A Civ 6-ot annak idején pont azzal támadták, hogy nem elég szépen néz ki. Hát ezt a Civ 7-ről nem lehet elmondani a legkevésbé sem. Tényleg gyönyörű a grafikai megvalósítás. Himiko békét kötött Augustusszal. Javasolnék egy békét, de még 2 kör kell hozzá, mert végül is lenyomtalak. Azért azt úgy lássuk be. Bronzművesség megvan, most már jöhetne a pénz. Gyengült ez a szövetség, amit megkötöttünk, viszont most van bőven influence pontunk, illetve tudok neked még pénzt is küldeni. Hát, ha ezzel is tudjuk még erősíteni kicsit a szövetséget, igen. Ez vicces, ahogy itt átlövünk a túloldalra, de nem baj. Ez már elég hevenyészett állapotban van, itt ez a felderítő, de próbáljuk meg, hogy előre nyomulunk. Az X-eseket mindjárt kinyírjuk. És itt az első világcsoda.
az óriás stélé. Ez ugyan fölmorzsolódott, bárkit érdekel, és közben akkor tudok is már építeni. Most már tudok archert is, meg majd jöhetnek a halhatatlanok is. Ilyen korszakpontok még nincsenek, de gyanítom, hogy ez valamelyik DLC-vel be fog kerülni a játékba. És még egy kicsit csuklóztatom akkor már a mauri civilizációt, de most már jó lenne békét kötni egyébként. Még egy kör. És köthetünk békét. Most ostromfegyverek nélkül ezt itt nem tudom úgyse lenyomni. Bum. Jó, ez fölmorzsolódott. Puff! És puff. Hát itt mondjuk majdnem én is megmurdeltem, de az a lényeg, hogy úgy tűnik, hogy minden szinten sikereket tudunk elkönyvelni. Még a városunk is megmarad, bár azt azért látom, hogy továbbra is intenzíven támadnak. Javasolnék egy fehér békét, White Peace-t, jó? Ez itt micsoda? Itt komolyan beterjeszkedtek, és itt akkor lehetne újra javítani a kapcsolatokat, helyreállítani a kapcsolatokat. Ennek amúgy viszont baromira nem örülök, hogy itt vagytok, mert ez gátolja az én terjeszkedésemet, ha-hó. Mindegy, terjeszkedjünk tovább. És most már van influence ponton bőven. Ki lehet választani egy specializációt a városnak, Baktriának, de többfajta specializáció is van, és viszont ezt a specializációt, hogyha egyszer kiválasztjuk, akkor ez a következő korszakig változatlanul így fog maradni. Jó, kiválasztjuk ezt a Mining Town-t, mert itt úgyis vannak bányák, és rögtön föl is húznék egy falat ide Baktriába, mert egészen biztos, hogy fognak még támadni. Az lenne a cél, hogy mind a három várost fallal vegyük körbe, és ami negyedik városként szóba jöhet, még egyet tudok építeni, a limit elérésig, az szerintem itt lesz. Ezzel amúgy nem is zavarunk senkit sem. Javítsuk tovább a kapcsolatokat a khmeriekkel. Jó szövetséges az. És akkor most itt nem is lehetne ezt megtámadni. A CIF 6-ban, hogyha egy ilyen akciót csináltam volna, akkor megkérdezte, hogy hadat akarok-e neki üzenni, de úgy tűnik, hogy ezt itt központilag kell megtenni. És akkor lehet szó róla, hogy hadat üzenünk. Terrakotta hadsereg az itt is befigyel, mint a CIF 6-ban, de úgy tűnik, hogy kevésbé jelent előnyöket, mert hogy csak egy ingyen hadvezért fogunk kapni. A Civilization 6-ban azért nagyon szerettem a Terrakotta hadsereget, mert hogyha azt megépítette az ember, akkor onnantól kezdve minden egyes egységet eggyel föl tudott fejleszteni. És hogyha hatalmas hadsereged volt, akkor az nagyon nagy előnyt jelentett. Jó, most már nézzünk valami olyat, ami kicsit a békésebb megoldásokat jelenti, jöhetnek a törvénykönyvek.
így érzésre játszani vele, civilization-ös, de mégis teljesen más. Vagy legalábbis nagyjából más, mint amit a Civ 6-nál megszoktunk, de hát ugye nem lenne értelme akkor új játékot kiadni, hogyha ugyanaz lenne a Civ 7, mint a Civ 6. Ebben azt gondolom, hogy egyetértünk. Mauriak még mindig nyomulnak. Mindig perzsákat akarok mondani, mert hát perzsa uralkodójuk van, de a perzsa az én vagyok. Ezt itt jó lenne lenyomni, vagy valahogyan szövetségessé tenni. Lehet az is, hogy barátságosak legyenek, ez 170 influence-be kerül, de lehet az is, hogy azt mondani, hogy megcélozni valakit, és akkor őt gyengíteni. Na jó, hát gyengítsük. Próbáljuk meg Xerxést. Végülis elég szemét volt velem, úgyhogy most én is az leszek vele. Ráadásul, hogyha itt körbe tudom venni fallal a városokat, akkor már ebből nem lesz probléma. Igen, ez a 170 influence pont, ami ahhoz kell, hogy barátságosak legyenek, ez nem kevés. Kell majd valami olyan épület vagy intézkedés, amivel több influencet lehet szerezni. Ksipra folyó megint kiáradt, és most itt nem tudok mit csinálni, mert nincsen elég influence pontom. Ide is jó lenne beterjeszkedni, de majd meglátjuk. A khmeriekkel pedig jobb lett a kapcsolatunk ismételten. 36%-ig sikerült már fejlődni ebben a korban. Én azt gondolom, hogy jussunk el az 50%-ig, és addig fog tartani a mai gameplay videó. Bármekkora háború közepében is leszünk, hát remélhetőleg, hogy nem. Lesz most háború, és a békés fejlődésre tudunk koncentrálni. Én egyébként annyira nem szeretek a Civilizationben háborúzni, tehát simán jól úgy is el voltam vele, például a Civilization 6-ban, hogy egyáltalán nem is csatáztam, hanem csak a fejlődésre koncentráltam. Itt még egy jádét ki tudunk termelni, itt pedig, ez azt hiszem, hogy a mirha lesz, ez az incense, és akkor ezt oda is lehet adni valakinek, de érdekes módon se kúszának, se baktriának nem lehet odaadni, csak párszának. 10%-kal támogatjuk ezáltal a tudományokat, és már ilyen szép egybefüggő országunk van, és azt kell meggondolni, hogy ide terjeszkedjünk, vagy ide. Viszont itt bor van, festék van, úgyhogy valószínűleg, hogy inkább ide fogok. És ezt egyébként meg is tudom venni, de ami a fontosabb, most először a biztonság. Igen, hát ide Xerxészék beterjeszkedtek. Fene vigye el őket. Himiko megépítette a piramist. Xerxész pedig létrehozott egy kereskedelmi útvonalat Kúszával, ami nekem is jó, mert 8-szal több aranyat kapok körönként. Szerintem meg fogok próbálni barátkozni az X-esekkel. Úgy egyszerűbb lesz mindenkinek. Még földerítem egy kicsit a környéket, bár valójában ugye az lenne a cél, hogy terjeszkedjünk. No, hosszú idő után Párszá újra tud építeni épületet, és úgy látom, hogy akkor itt nem arról szól a dolog, hogy egyszer kell körbevenni a várost fallal, hanem ilyen fal részletek vannak, ami tulajdonképpen teljesen reális. Ugye, hogyha láttátok a Memoriapolis gameplayt, ott is kerületenként kellett megépíteni ezeket a fal részleteket. Aztán most mindenkit lecsuknék egy kicsit, építsen erődöket. Most nem akarok felfedezni, ide akarok beterjeszkedni egyelőre. Jöhet még egy a bronzművességből, illetve
Most már jöhet mindenképpen egy piac. Természetesen oda, ahol a legnagyobb hasznot remélhetjük ebből. És ő azt mondja, hogy itt alapítsunk város, mert itt van a közelben a bor. Hú, jut eszembe, lehet, hogy ki kéne nyitni egy üveg gyümölcsbort, de jó van majd, hogyha a gameplay már véget ért. Nehogy itt túlságosan jó kedvünk legyen. Közben már elmenne a fókusz a játékról. Itt van Hazarapatis, a hadsereg vezetője. Próbáljuk meg akkor begyűjteni az emberkéket, hogy tudjunk koncentrált támadást végrehajtani. Ide te ne gyere, mert akkor nagyon megcsapdoslak, ez itt az enyém. Tehát ne is reménykedjél benne. Törvénykönyveket sikerült kioldani, ami azt jelenti, hogy végre 2-vel több influencet fogunk termelni. Persze lehet, hogy ezt is be kell majd civikként izzítani, sőt gyanítom, hogy igen, a Petra, mint világcsoda, az már ismerős lehet a CIF 6-ból. Lehet kereskedőt építeni, nyerünk is egy új kereskedőt, illetve lehet javítani a kereskedelmi kapcsolatokat. Akkor itt is van nekünk a kereskedőnk. Hát szerintem teljesen egyértelmű, hogy ezzel a Pataliputrával fogunk kereskedelmi útvonalat kialakítani. Vajon hajlandó lenne Open Borders-re? Szerintem még nem, tehát próbáljuk meg javítani a kapcsolatokat. Még akkor is, hogyha indítottam ellene egy akna munkát, amit nem tudom, hogy hogyan áll, de minden esetre jó lenne, hogyha ott is haladnánk. Ezzel jósdát tudunk majd építeni. Menjetek tovább, és gyűjtsétek be az embereket. Ez egyébként nagyon jó, ez a hadvezér, mert itt tényleg nem kell egyenként ezzel szórakozni, hogy mindenkit mozgatunk. Összesen 4 ilyen egységet lehet begyűjteni, és 6-ra fejleszthető föl. Ezt is a Humankindból vették, Just Say In. Viszont megjegyzem, hogy eddig sokkal fogyaszthatóbb játék, mint a Humankind. Nem tudom, hogy az legyen a videó címe, hogy Humankind fogyasztható állapotban, vagy valami ilyesmi. Itt azt mutatja, hogy akkor nekem lehet, hogy nyitott határokat kell kérnem, de azt meg nem fogja megengedni. Nem mondod, hogy akkor nem tudom sehova se ellőni ezt, akkor nem ez lesz. De az az érdekes, hogy itt ez a 2 pedig messzebb van, mint ahogyan a kereskedő el tudna érni. Mi a helyzet ezzel itt? Akkor se fogok tudni vele kereskedni. Akkor mindenképpen a khmeriekkel kell kereskedni, ez van. Vagy azt csináljuk, hogy átmegyünk ide az új városba, és onnét próbálunk meg valamit elindítani, hát ha. Meg lehet azt úgy csinálni. Új város, Harran. Rögtön meg is épült az út, ez tök jó. És innét viszont már lehet építeni, akár Lingapurába is, és veled viszont elég jó viszonyban vagyunk. Tudjuk javítani a kereskedelmi kapcsolatokat. És Harran tudjuk is növelni, jöhet a jó finom borocska. Most már viszont jöhet migráns, mert most már a békeidőket éljük. Milyen egyéb akciók közül lehet választani? Csak az, hogy elmozduljon valahova. Jó, menjél át Harranba, és akkor fejlesszük azt a települést. Itt még ezt nem lehet fejleszteni, viszont be tudunk gyűjteni még egy emberkét, hogyha ez ide közelbe megy, akkor ez menni fog. Most kihagyhatod nyugodtan ezt a kört, és akkor innét Harranból már majd tud egy kereskedelmi útvonalat létrehozni. Hát szépséghibája a dolognak, hogy itt van a rendkívül ellenséges Tollan nép, úgyhogy ott azért
probléma lehet. Most már jöhet egy könyvtár is. Ráadásul itt 5 tudást tudunk szerezni. Téged itt miért nem tudlak begyűjteni? Te! Ez érdekes, csak a parittyást engedte begyűjteni. Na jó, menjünk neki ennek a tollannak. Hát, ha valami jósul ki belőle, vagy sem. Na, azt próbálom meg, hogy most átviszem akkor Harranba ezt a migráncsot, és meglátjuk, hogy tudunk-e vele valamit kezdeni. Jöhet még tudomány, és újabb policy tudunk kioldani. Hát ez egyértelműen az influence növelése lesz. Az órátorok, vagyis a szónokok. Te pedig maradhatsz itt, viszont majd hadsereget azt mindenképpen kell építeni. Plusz itt Kúszába jöhet is a fegyverkezés, sőt, akár még egy oltár is jöhetne, hogyha ide férne, nem fog ide férni. Viszont ezt, amit itt a Xerxészék leromboltak, ezzel lehet valamit kezdeni. És akkor itt le tudod rakni a kicsi fenekedet, mondjuk ide egy 2-es számú bor az jöhet. Hú, azért nekik már hajóik vannak, és elég intenzíven fenyegetik is egyébként a khmerieket. Mi kéne nekünk ide? Mindenképpen az, ami növeli az influence, de az most nincsen. Úgyhogy akkor jöhet egy barack. 3 a max, amit ki tudunk vele sajtolni. Látszik egyébként, hogy mi kéne. Nekünk egyébként ide Harranba majd kultúra kéne, meg termelékenység, úgyhogy akkor ide légy szíves. És itt pedig már bőr is lesz, ezt valószínű, hogy hamarosan be tudjuk húzni. Nagyon tetszik nekem ez egyébként, hogy nem kell ezzel szórakozni, hogy hány építő munkásunk van. Itt viszont annyira fenyegetik őket a tollaniak, hogy elég komoly bajban vannak a khmeriek, bár ennek a hajónak mindjárt harangoznak, no de akkor is. Küldhetek némi segítséget, tessék küldök, mert jó fej vagyok. Ennek szerintem még utána kell néznem, hogy lehet kereskedelmi útvonalakat alapítani, mert itt most eléggé körbeforgott ez a dolog. Ez az, make trade route, na! Került végre. Karaván. Döntés. 25-tel több kultúra, vagy 25-tel több tudomány, 25-tel több kultúra. És akkor ezáltal van nekünk tevénk is, amit nem tudom, hogy miért nem tudok ide nektek beadni, pedig ez kéne. Csak a fővárosnak lehet? Jó, az egyik jádét le tudjuk cserélni a tevére. Ezáltal viszont sokkal többet lehet ide neki adni. Na, most aztán itt szivatnak rendesen. De megálljatok csak. Mindjárt lesz nem ulas. Csak ezt én jobban megszívtam, mert tengerről támadtam. Nem baj. Jöhet a navigáció? Jöhet a navigáció. Ki tudom javítani a piacot. És itt van még ő is.
Hát fogunk titeket nyomni, addig élek is, most már elég volt X-ekből. Most viszont elő tudjuk léptetni, ez jó lesz, 2-vel több erőt kapnak a gyalogos egységek, hogyha a parancsnoknak a hatáskörén belül vannak, ez pedig az IASZ egységekre vonatkozik, viszont ez meg a védekezésüket növelné meg, akkor növeljük a védekezést. Itt úgyis az egyiket ki fogják nyírni, de ez itt sikerült, szépen ide bevonulunk, és akkor szépen múlt időbe fogjuk tenni őket. Itt lehet támogatni mind a 2 vezetőt, és mi legyen, fürdő vagy kert? Egy halhatatlan. Így ez volt a választás. És a sejem. Azzal, hogy a sejmet azt sikerült odaadni a városnak, nyertünk egy gazdasági pontot, illetve egy gazdasági részvételi pontot. Ez eléggé jól hangzik így, economic, ami azt jelenti, hogy sikerült fejlődni ebben a korban. Most viszont úgyis ki foglak innét intézni titeket, mert most már elég volt ebből. Itt szépen volt, nincs az X. Következő satrapiák, szerintem ez mehet, vagy akár a következő törvénykönyv is mehetne, és itt még lehet falakat húzni, de szerintem most rámegyek a kertekre. Nem olyan nagy vásárt csinálunk ezzel, de ez is több, mint a semmi. Itt a perzsa halhatatlan. Ja, egyébként eléggé menő, szerintem így közelről ez a történet. Tehát tényleg szép is ez a játék, és ezzel az aranyborítással meg különösen, már-már túlságosan szép, azt is lehet mondani. Na, akkor egy koncentrált tűz. És itt pedig lehet ezeket is múlt időbe tenni. Az a vicces egyébként, hogy a Civilization 6-ban állandóan az volt, hogy mindig egyezzünk meg a városállamokkal, legyenek a szövetségeseink, itt meg nyírom őket, mint a répát. Hát így változik a világ rendje, de nyilván, hogyha elegendő influence pointom lesz, akkor majd mindenképpen szeretném azt is, hogy szövetségre kerülök a városállamokkal. Itt mindenkit lehetne arra utasítani, hogy építsenek egy idéglenes erődöt, vagy barrikádot, de igazából ennek olyan komoly jelentősége nincsen, mert ezzel az utolsó lövéssel akkor itt megsemmisítettük ezt a városállamot, és talán így is a jobb mindenkinek. Eléggé erőteljesen fenyegették már a szövetségeseimet is, nem is beszélve rólam. Úgyhogy így akkor sikerült a békét elősegíteni. Persze Xerxészék még mindig itt vannak, úgyhogy én szerintem ezzel a lendülettel megyek vissza Párszába. És így tudunk még egy kis katonai erősséget szerezni. Ez azért lesz jó, ez a minden nemzetek kapuja, mert 2-vel megtámogat engem minden háborúba, és gyanítom, hogy Xerxész még majd bosszút akar állni. 17-es szintű már Párszá, úgy összehasonlításképpen a környéken nincsen, még csak a közelében sem ekkora város. Elindulunk visszafele. Itt jó lenne az elefántok miatt ide terjeszkedni, de ez rontaná a kapcsolatokat Khmerrel. Úgyhogy szerintem vagy ide fogunk terjeszkedni, vagy még nem tudom. Hogyha lenne már olyan, mint a Civilization 6-ban levő kiegészítőnél, akkor ez itt rögtön
forradalmat is csinálna, és előbb-utóbb hozzám csatlakozna, mert ezek ide nagyon beékelődtek, aminek nem örülök, bár összességében még így is azt gondolom, hogy elégedettek lehetünk. Sikerült 4 darab várost megalapítani. Vallást viszont még nem alapítottunk, az majd a következő résznek a feladata lesz. Akkor ezzel sikeresen elértük az 50%-ot, és amit még én szeretnék megnézni, hogy végeredményben hogyan is állunk a nemzeteknek a rangsorában. Itt található a nemzeteknek a rangsora, egy világcsodám van nekem, Augustusnak és Himikónak is, 4 városom van Himikónak is, a kmerieknek pedig 3, 2 darab kódexet sikerült eddig begyűjteni a birodalmamba, ezzel vezetek, illetve a Selyemút küldetéssel is vezetek, mert 7 pontot szereztem. Itt vannak a különböző ligapontok, itt is vezetek. Itt pedig lehet látni azt, hogy hogyan tudunk majd fejlődni, a következő lépés az lenne, hogy még egy világcsodát hozzunk létre. Akkor én ezzel megköszönöm szépen a szíves figyelmeteket, ez lett volna a rendkívüli Civilization 7 kiadás, és innentől kezdve akkor péntekenként számíthattok arra, hogy tovább folytatom ezt a gameplayt. Hogyha tetszett ez a videó, akkor egy kommenttel, lájkkal, illetve feliratkozással ezt jelezzétek. Mindenkinek jó játékot kívánok, akár a Civilization 7-tel, akár pedig a Civilization 6-tal játszik, és akkor találkozunk majd a következő videóban. Sziasztok!